Nincsenek itthon? Ha valami rossz lenne. Nem is olyan rossz. Elírjuk, hogy tudják, hogy mi van. Itt járt Fantomas. Jó, legvárni. Ők nagyon tiszta mániásak, és ragad, még ott nekik nem nagyon tetszik a dolog. Nagymama legvárjával bekenem az egész ajtót. Ha ők kidobtak az autóba engem. A palacsintóba, drága legvár. Legyőzője. Így járt a Gyóti. Így. Na. De hogy engem kinyugdíjaznak a derékkamrai, hát ma nem hiszem el, gyerekek, 5 éve gerincbeteg vagyok. Hát az orvos is mondta, most már pihenjél le. Pihenjek már ma a temet. Úristen! Nem, ezt nem hiszem el, győző. Szerinted, de most nagyon szerinted, hogy a szívemre tud jönni. Zsolti! Szerinted ez normális, hogy teca vagy, mit írt ki? Teca! Gézsi! Ez szerinted normális, hogy most... nem elég az embernek a gerinc bánataért? Gizé van rajta! Ne gyorsítsi ma fel engem, ez ide le van oka? Mi? Mi vele van oka? Látsz, hogy mi ez? Nem. Lekvár, hát nem látsz. Tényleg? Olyan, mint aki le van így hanyva. Az én testvérem egy zakkant. Jó, mondja édesapám, kiesett a baba agyba, megütte az agya. Dili Nohi, cigányú bolond. Haló! És kinyom az a rohadt retkedik. Hát ez normális dolog. Ez szerinted normális dolog, hogy így? Ez normális dolog. Szerinted egy 37 éves embernek, vagy 38, vagy 40 éves, ki tudja hány éves, ez normális, hogy Gézsi, meg peca vagy, esha vagy, mit rajzol? Nem akarok hazudni, de te vagy ebből az alomból. Ebből az alomból te jöttél. Ez a tevén. Vigyázz, olyan lesz a bundát, olyan lesz a bundát, te tiszta ütődött. Hát ha van eszi ennek a gyereknek, akkor mondom, be kell őt utaltatni gyarmatra, bolondokhoz. Hát nézd már, meg csináljam a meleg vizet, majd én lemosom akkor, azt még az orvos, hogy pihenjek. Így majd meggyógyul a gerincsérvem. Így majd. Egyszerűen nem hittem el, hogy valakinek erre van passziója, hogy lekvárral bekenni egy fehér ajtót. Egy ilyen piros, nem tudom mi volt az, milyen lekvár. Itt is tiszta lekvár mindené. Hát Basi, de meg minek vagy tartva, ha nem ugattad meg, Basi a... Zsanti! Te retkedünk, hol vagy? Hol vagy? Lemosom én, hát ne asszál már! Jaj, de nagyon okos vagy. Erre eddig nem jutott oda-e, hogy ezt így kell-e? Erre hogy már addig ne jussa oda-e? Hát nehogy már eddig ne jussa oda-e! Szerinted ez normális, na, hogy ilyet csinálj, lekvárral bekeni az ajtót? Ragadva-e? Nem lenne már, mikor ebből egy szelepét csináltunk. Na, hát akkor ma, ha te nem mégy át, azt te meg tudod, mi veken, de s***kend be neki, ha oda az ajtajára! Mondom! Ha nem, a hasajtót adok neked! Oda kell, hogy s***nek az ajtóra, az ajküszöbre! Elég! Ma kezd elegem lenni, mindenből én szívok! Mert ti barátok vagytok, mert nem vagytok barátok! Hát milyen barátok vagyunk? Testvérek vagyunk, egy alombó vagyunk! Fordított esetben, hogyha csinálta volna mondjuk az én testvérem, ami kizár dolog, akkor nem tudom, hogy győző, hogy reagálta volna. Tuti, hogy nem takarítja le az ajtót. Az olyan tuti biztos, mint hogy itt ülök. Jó, meggyerek a sottába! Még egyszer, meg!
megjegyzést teszel a testalkatomra, hát nem kívánok a paradén indulni neked. Az erőem előtt, ha rendesen vallasod. Jobban faljon a derekad. Ha rendesen ki vagy vallasodva, ha nem butala annak ilyen. Ha rendesen vagy, más húlyemelő, csai. Ha ne haragudj a rendes, mi mérbe, rendesen ízél. A bicekszed meg van csinálva. Nem, hogy gyúrna magadnak, azok te lenni gyúrós beje. Megmondom az őszintét, ha győző nem folyamatosan ezzel zaklatna, eszembe se jutna. Én nagyon jó ízűen tudok enni, én szeretek enni, én szeretek főzni, én szeretek enni, én nem szeretek mozogni. És ez mind ebből adódik. Csaj! Bea! Édes Bea! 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 Én csak a tényeket mondtam, nem mondhattam azt rá, mint jankorodból, te nagyon csínos vagy, csak nem vagy csúnya, csak ma benne vagyunk a korba. Meg hát egy kicsit válasodtam. Most neked ma megint mi bajod van? Na, most azt a képet lesed, minthogy azon agyalna, hogy ha a testvéred belekválasztta a belehajtóhajtót, akkor te meg mennyi darab hashajtót kéne ahhoz bevenni, hogy most hasson azonnal, és mehessék kakilni az ajtóba. Hát ma azért ne nézzél meg engemet ózni sinternek! Azért ne nézzél meg engemet ózni sinternek, hogy én hashajtót veszek be, nem járatom le a nevemet, amit felépítettem idővel! Nem járatod le a nevedet? Akkor majd még mire jövünk még haza, hogy nem lesz bejárati ajtód, le lesz szerelve? Lesz valga a gazcső, ha mire jövünk még haza? Hát nem unod még? Nincs valami, amivel össze tudom maszatolni őket. A műkaki nincs! De nem műkaki kéne, csaj, műkaki! Vagy még az is jó ötlet, vasododa tennék. Addig ott lenne, még ki nem jön neki, túl kéne etetni egy kicsit a kutyát. Na, azért nem egy rossz ötlet. Győző az nagyon bosszú álló, őt, aki bántja, az ezerszeresen kapja vissza. Na mi van itt a szekrény, ne várja? Itt a drága csokoládé, nem kenjük raj? Kitől kéne ganájt kérni? No, az jó, ott gavaj, az neki van. Hát ucsi bulétna volt munkkor ganáj, tehén ganáj. Engem nem érdekel, agyalja. Nem kérni, nincs ganáj? Még csak a sok izé van. Hippó? Jó. Sósa? Micsoda, azt mondja, hogy műhó dekorációs spré. Hogy engem ő leöntött kakaóval. Hát azért ez most ma tényleg desszert. Lekvarral indított kakaóval zart. Ez nekem nem megy. Meg nekem jött seprővel, hogy ő megver engemet, a szerencsétlen gaj. A gaj olyan, mint egy rossz gaj. Álljon már meg a menet. Te normális, hogy most vettem fel. Új ajtót kell venned. Be, gyere már ide, be! Gyere már! Új ajtót kell venni ide. De mit csináltad, te meg leöntötted Szilva Lekvárval? Leöntesz kakaóval, te normális vagy? Hol a feleségét? Magyarázd el neki, hogy milyen ütődött bolondura van neki, te! Te retkezik! Abba futsz le! Te, engedj be, te! Engedj be! Engedj be! Engedj be! Faszt a mindenit, engedj be, te! Megtorkollak, engedj be! Na nézd meg én! Azt a mindent, új ajtót kell venni, te! Hát új ajtót kell venni, te nem szégyeled magadot, te! Te! Hát te, új ajtót kell venni, mit gondolsz te magadból? Engedjetek be! Én azt megbántam, hogy avval a seprő nyélen a fejét be kellett volna neki törni. Beszaladtunk volna vele a sürgőségére, az jó van. Nézd meg! Te meg ma is lássalak egy darabig! Te fenyegetőzöl, te jössz hozzánk, te szerencsétlen! Én hol jövök hozzátok? A kakaós kalacból, a kakaót így kellett kiönteni! Nem lesz kakaós kalács estére! Nem lesz kakaós kalács! Kakaós kalács! Na, azt akart főzni anyósom! Sütni akart! Azt mondja, én kentem össze a Lekvárral neked! Nem én voltam! Génység! Akkor ki volt a k***? Aki rá, most a rakló!
Gézbe volt a lakó! Jó Isten, adjon meg! Mennyi felfürödj élet! Nézd, mert lekakaózott engem! Mondom, hogy kakaolni kell! Ha nem kakaó, kakélni kellett volna, azt akkor nem szóltam! Nézd, szépe! Tiszta izé vagy, italiano! Én rád fújok, te szerencsétlen idióta! Én rád fújok! Na gyere, nem lesz kijönni, most fogjálnál, hogy tetni! Mit szólna ahhoz, hogyha most itt lezárnánk ezt a történetet, és azt mondanánk, hogy többet kart nem teszünk egymás hazába? Így van, meg ide kell falat tenni, Beán. Ide kell tenni. Na jó, mert 60-as benne falat. Benne egy kis ablak lesz, hogy azért tudjunk egymásról. Jó. Te meg ajánlod? Nem, jó. Ajánlod te? Én megütöm őt, Beán. Most már nem értek el, de megütöm. Megütöm, leöltem minden kakaóval. De a lekvár az nem volt szép. De mi voltam be? Akkor ki volt? Ki volt? Te mi volt a szomszéd bú, vagy ki volt? De szerencsétlen táblával győzt nekem, én megütlek úgy, hogy azt megkerült a sürgősségére. Ez a Mikolasz táblája, hát ez hogy kerül ide? Most bajat tényleg, ezt kirendezi le ezt a dolgot, te? Kirendezi le, hát te. Menj ma be! Na, feküdj ma le! Gyerekek. Be a kakaós kalacsa, mi lesz? Álljon ma meg a menet, azt a drága lökvart rákent az ajtómra. Igen, ő egy sinter. Sinter, utolsó sinter. Mi a pugyi mi szóljál lett? Ne lássalak egy darabig, most mondom neked, ne lássalak egy darabig. Mert ebben kell félem ki a fogaidot, te. Ebben kell félem ki, te. Te szerencsétlen. Most már nem lesz az, hogy a tordít. Ki a szerencsétlen, mondd már. Ne vagy a szerencsétlen. Ne féljé. Ki fél tőle, ne féljé. Ne te párlak odaja, te szerencsétlen, te. Gyere, birkózzuk le. Birkózzuk le. Gyere. Megrugdoslak úgy, hogy kétségbe esél. Kétségbe esél, te szerencsétlen! Ennek jó megy! Kakaó, lekvár, ennek nem számít! Ennek nem számít! Most kezd be, Hame! Ennek nem számít! A bolondnak, a tiszta tirinónak, az idiótának! Nem szégyeli!